turnélapás, ugye ez egy archív képnek a beszkennelt, felnagyított, kiragadott és elforgatott verzió, tehát ez egy ilyen többszörösen átgyúrt kép. Ráadásul még egy kis részlet ki is van retusálva belőle, mert az valahogy zavaró volt. Az inkább szól túl azon, hogy van egy ilyen történeti olvasata, meg van ez az egész történet a Vincenti Perrel, meg az Eszterházy Pállal, mégis valahogy így abba így bele van sűrítve az amit én a képről gondolok, vagy ami egy ilyen csoda tud lenni néha. Egyszer csináltak velem egy tesztet, hogy figyelték a szemem mozgását, hogy egy képet hogyan olvasok le. És utána az megjelenik egy monitoron, és akkor lehet látni, hogy mit néztem először, milyen irányba ment a tekintetem. És ez egy kísérletnek volt az egyik része, hogy én, mint képzőművész, vajon máshogy nézek egy képet. És ott volt egy Botticelli kép, ami egész egyszerűen csak meg volt tükrözve. És így rögtön felismer az ember, hogy igen, ez egy Botticelli, de hogy így valamit éreztem, hogy itt valami nem stimmel, így fölborult. Pedig ugyanaz a kép, csak meg van tükrözve, és mégis fölborult teljesen. És ennél a képnél ugye ez van, hogy ez el van forgatva 180 fokkal, és hirtelen nem tudjuk megmondani, hogy akkor mi is van ezen a képen. Hány kéz van, ki honnan nyúl, az egész teljesen megváltozik. Úgyhogy ez ilyen, amikor először megláttam ezt a képet, és szerintem mindenki, aki így elsőre így meglátja, és utána hirtelen így megfordítja, és összeáll, az abban van egy ilyen mázsik.